Hát úgy srácok, folytatjuk tovább a gémet. Ugye ott hagytuk abba az előző részben, hogy megöltük Ivárt. Illetve az előtti részben pedig mellékküldetéseket csináltunk, nem is keveset, azt hiszem 4 vagy 5. Valami ilyesmi, viszont azóta én nem is farmoltam, mert egyszerűen 40 vagy 50 óránál járok csak a farmolásba, ugye, amit nem veszek föl. És nem volt energiám, úgyhogy az építkezés az most nem lesz, az biztos. És ott is úgy van, hogy már csak a csirkeolat meg a marha farmot tudom egyre jobban felfejleszteni, ugye, mert mindent föl van építve, illetve olyat tudok építeni, amit külön kell farmolnom, igazából az a rédelés, amikor megyek föl egy ilyen külön térképes folyón, és ugye elfoglalom a különböző helyeket. De ugye azt sem veszem föl, mert csak megyek és kb. Így ledarálok mindent, nincs benne semmi story vagy videó, semmi konkrétan. De azt is kéne csinálnom, hogy azt is tudjam fejleszteni, illetve amikor questeket csináltam csak a videóban, ugye meg lett ez a Hildirán rejtélyes gyámsága, ez a kihívás, ahol ugye a 3 fajta kihívás volt. Aki tudja, az tudja, aki nem, az nézze meg. Ugye ebből is van még 2 vagy 3 a térképen, és ezt felrakta ide questbe, amiben az van, hogy gyűjtsön több érmét, úgyhogy a többit is majd videón kívül megcsinálom, mert gyakorlatilag mindenhol ugyanaz lesz szerintem. És remélhetőleg elég lesz csak a bronz mindegyikre, ez majd kiderül. Illetve hát még 1-2 dolgot kéne farmolnom. De kell a pihenés, úgyhogy folytatjuk tovább a szövetséges keresést, mert ott van sztori és sokkal izgalmasabb. Ugye ebben a részben Sigurdot meg fogjuk találni, ugye 2 vagy 3 videóval ezelőtt elrabolt az a Fülke nevű nő, aki a megrendelésbe föl is került ezáltal, ugye itt van a Fülke, mert kiderült, hogy ő a mit tudom én, milyen rendnek az egyik ilyen vezetője, és elméletileg itt most meg is fogom találni, legalábbis a küldetésben azt írja, hogy keressem meg Sigurdot, meg ezt a Fülkét is, úgyhogy valószínűleg ő is meg lesz, és valószínűleg ő el is lesz majd távolítva, és ezáltal majd szerintem kapok valami infót a főmesterről, vagy mi ez. Úgyhogy ide lejöttünk délre, ugye már itt vagyunk, és megpróbáljuk megkeresni. És azt hiszem, hogy az ezutáni rész lesz az, amikor már Írországba kell majd átugranom, ha minden igaz. For without it, Christ's sacrifice means nothing. He died to save us, did he not? From the original sin of Adam and Eve. Yet evil persists. Yes, evil persists because he gave us free will. Does a newborn babe, slain by a despot, have free will? Yes. No, I mean, that is too simplistic. Or the priest whose heart is torn from his chest by the wolf? Judas, who was predestined to betray the Nazarene? Some argue Judas was used. Do my ears deceive me, Brother Hortbert? You question the scriptures? Declare Judas an innocent? A preposterous blasphemy! No, that is not what I said. Brother Cedric, am I not the most pious of his servants? Out! Out! Ez a judásos dolog, ez érdekes volt. Gives you a taste of their heart, Eivor. And such information is often useful. And how do these sallow Christians taste? It was only a figure of speech, Eivor, and I have tired of it already. Is this how it must be between us? Of course not. I'm grateful that you have come. Fú, csak ezért vesztegetjük, mit akarsz, oké? Mondjuk erre is kíváncsi vagyok, hogy mit akart tőle. Mercia still puzzles me. Fulke saw something in Sigurd. A power, a legacy. What is it she wants? Her motives are difficult to fathom, but that can come later. Let's find your brother Hát, csak simán kattant a gácsi. If we do this, you'll earn the right to call me friend 10,000-fold. So, what is your plan? Na mi a terv? Deep in their god's heartland, a heathen
and a heretic. To hunt Fulke, we'll need a Christian snare. Fulke is hardly a saint herself. These Christians abhor her strange ideas. True, but unlike us, she can carry herself as one of them. She won't hide from everyone, not with a prisoner in tow. So, where to begin? I've made a friend, Abbot Cunibert, full of pious fire, but with ambition that far outweighs his wit. And what does your friend Cunibert know? Come, I will introduce you, and we'll hear the full tale together. Az ősök eszköze. Na. Ez mi lesz megint? Mondjuk itt szövetségesünk, nem tudom, hogy lesz most így hirtelen, hogy ha a bátyámat keressük, de majd biztos össze fog valahogy így kapcsolódni. I am always at peace, and never alone. I move among the people of the world with great joy. I watch them, study them, learn from them at all times. This is our duty, the Hidden One's calling. You know, for the first time since we've met, you sound more like you're a princess than yourself. Surely Hytham sounds like me, if I have taught him well. Your creed and your tenets, you mean? That's right. And our sense of, how should I say, deep responsibility to the betterment of mankind. That's quite an ambition. But it doesn't explain what you see in Sigurd. My brother is not so generous. Ah, but your brother is someone special, important. And I want him to see that. I hope to show it to him. Hát már kiderül. Ez a pajzs még mindig brutálisan jól néz ki. Is this not a blessed plot? God's own country. And this Eden should be given to his servants to tend. Abbot Cunibert. This is the Norse I spoke of. Hali? Ah, yes. And quite a fearsome one at that. Hát egy koponya van a Says you know korsabon, the tesó. paladin Fulke. Indeed. The Lady Fulke passed this way not more than a month ago. We talked, we drank. Nagyon kellemes nő. Pszichopata. And where is she? Eivor will be your axe, Abbot. Whether to fell a tree or hew the limbs from an enemy. What have you promised him? Oh, just a trifle, Eivor. A little problem I believe you can help me with. No, segíteni kell. Hol van? Aj. Speak your terms plainly, Abbot. I will decide if the bargain is worth my time. Ah, your wolf shows its teeth, Basim. Let's cut to the point. What favor would you ask in exchange for Fulke? Some weeks ago, our alderman in Kent was called to God. Aha, meghalt a A centi terrible valaki. loss. King Okay. Alfred has chosen his replacement, but has not yet announced the name. I must know it. Now. All of Kent will see soon enough which Thane is chosen. Why not wait? I want early access. To woo him, before his exalted position is made public and every fool is at his door. Who Ah, else knows the chosen man? The king's emissary, sent with a letter of congratulations to the new alderman. Intercept him, and bring me the news. When I know the Thane's name, we'll discuss how I might... értem akkor a koncepciót. És fülkkel. Gondolom ezt megszerzem, meg minden, és utána megmondja. I want some kind of assurance. Do you have ears in every church, abbey, and cathedral in Kent? Because I do. And I will find her. And we will do the deeds too staining for a Christian soul. This emissary, how will I find him? Tunbridge Monastery sent word that the king's men always pass a few nights in their hospitality. Begin there. I'll get the alderman's name. You find Fulke. All in good time. Now, if we're done, I have business up the south coast. Falkenston has the best fish in Wessex. Then I will find you there when the alderman's name is mine. Jó, akkor, hogyha megkeressük ezt a futárt, Cunibert is hát ambitious, mindegy. but well connected. Akkor nem You will fogjuk not megtalálni. find Fulke without him. I suppose we'll see. What will you do? I'm not done playing with these Christians yet. I will see you in Falkenston. Oké? Szia! Na szóval, annyi a lényeg akkor, hogy megkeressük azt a futárt.
megszerezzük a nevet, hogy ki lesz az új király. Akkor utána ez a pap, vagy püspök, vagy tök nem tudja mi volt már ez megtudja, hogy ki lesz, és előre fel tudja szopkodni magát majd annál a valakinél. És ha ez megtörtént, akkor gondolom beajánlja, hogy mi milyen jó fejek vagyunk. Ezáltal meg lesz a szövetség, és cserébe, amiért megszereztük neki a nevet, elárulja, hogy hol van a Fulke nevű paladin gádzsi, aki nagyon csúnya és elrabolta a tesónkat. És ha megvan a csaj, akkor megvan a tesónk, és kész is vagyunk. Nem ad meg. Nyullát kell nekem. Nem kaptam. Ja, akkor ez a kerek sztori. Többi meg majd kiderül. Milyen mellékküldetés lesz? Hát szerintem inkább majd a gádzsóval kell majd sokat szórakozni. Talán. Nem hiszem, hogy külön küldetést kéne csinálni a királynak, vagy az új királynak, vagy helytartónak, aki lesz. Már kiderül. Na Hali, itt van a futár. A küldetté is tölthet néhány napot, valaki talán tudja, hová ment. Jó. Itt van. Ezzel beszélünk. Hát az nagyon masszív. The king's emissary. I need to know where he went after he stayed here. And I need to know why I've started getting boils under my armpits. Time will tell, eh? Alfred's emissary. Where? Him and the bard ended up in a copse by the bridge doing Lord knows what. Sounded like they were murdering a cat. Singing? If you say so. Jó, meg valakivel kell beszélni, mondjuk azzal ott hátul. Are you sober enough to answer me? You have fine hair. Oh. It shimmers like woven silk. I don't have time for flattery. I seek Alfred's emissary. The only man of Alfred's I know is Orvin the Legless. And he is... Haven't seen him in years. Probably dead drunk or just dead in a ditch. Why do you think they called him Legless? Because he has no legs? He's a figure of speech, Lord in heaven. Ez jó volt. Get away with you! Maradj I'm már! busy. Leave me be. Oké, ezek nem jöttek be. Na lássuk, ki van még itt. Itt valaki. Menj már innen. We're not friends. Be gone. I've no time for your twittering. Mekkora csicska. Megöljem, félek, hogy akkor ez is elfut, aki itt van. Máshol van. Ezek meg alszanak. Nem, kint vannak. Jaj. Ali? I'm looking for someone. Speak your piece. I have work to do. Seen anyone here on the king's authority? I've been wondering that myself. Did someone bring news of the Elderman? Lord Landry'd make a good one. Stay away from me, stranger. You're not welcome here. Fú. Milyen fal van itt? A másik oldalról van, hogy egy gyötrődő lélektelen kutya. Azért nem láttam a izét. Rácsos ajtó. Milyen rácsos ajtó? Jó, most már kijelzem. Ez. Who are you? Ki vagy te? Loitering and lollygagging. I'm Lötyői. looking for Keresek someone. valakit. An emissary from Alfred. Have you seen such a man? Ooh, Ladi, la-di-da. Listen to hallgassatok you, meg magatokat, ti all-liar nagyokosok blight. és hatalmasok, Get tűnjenek away innen, te with you, you völgy valley lilió. lily. Megfenyegethetem, ha úgy tetszik, mondd el, mint tudsz, csak az időben. If you would rather feel the edge of my blade, it can be arranged. Aha! That I respect. Forceful, to the point, as refreshing as a summer Jaj ale. már! You're a strange fish. Did you see the man or not?
I did. He was getting pie-eyed with that barred gowan and causing quite a ruckus. They left together. Jó. See? That wasn't hard, was it? Harder than it should have been. There was a bard Na megvan az íz. Egy pár izgat, meg kellene keresnem. Hát, valami. 187. Bőves szám. Ne fussál már. Na menjünk. That ale swamp scar can't have gone far. Olyan jó, hogy amikor közeledek eltűnik amúgy. Valahol a te hídnál lesz. Ott van. Hát ez elég szarul néz ki. Hopp, valami jön itt. Hopp, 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 hopp. Hoppál, hopp, hopp. Oké. Na gyere bélybe. You alive? Türelem egy fáradt ló, ploditi, plod. Another tottering Egy újabb jigsaw tántorgó who can't hold cici a szokó, drink. aki nem bírja tartani, ezt kitalál. Tisztítsuk ki a irány a folyó. Igen, meg mi volt? Olvasd el. Ezek a zenei emlékezések, jó? Ezt kihagyjuk, unternyilak. Kellenek. Irány a tó, haver! Ow! Why do you smite me so? Oké. Beszélj a bárddal. God's truth! Pokolba veled, miféle pokolfajzat ébreszt engem. What infernal wakes me? Vaják. Te vagy a bárd? Ez biztos, hogy a bárd? Oké, egy félmetett északi, nem számít, hogy ki Who vagyok. I am is no concern of yours. And I do not care. Did you want something, or did you just wake me to torment me? You and Alfred's emissary were drinking in the tavern. Tell me where you went. Were we? I was so ale-addled. Kezdődik. Perhaps a small and silver thing upon my palm might help me recall? Vagy... How about something? Mit szólnál valami hosszú és éles dologhoz a gyomrodba? All right, Ha! no need for that. You paint a vivid picture, Dane. He was headed to the White Coast to the southeast, Dover Fortress. He said it is where they train those religious fanatics. Zélótákat. They pray all night instead of sleeping. Szuper. My thanks. And in return, Cserébe belőle túl sok sörívás too bolondát much tesz. beer imbibing will grow a fool in wit and words. My thanks, weaver of the obvious. Now leave me to my unholy punishment. És mi lenne, ha ő most túl sok infót tud rólunk? Ha? The emissary made Nem for tudom the megölni. fortress on the southeast coast. Basszus. Akkor mindegy. 2450 méter, az akkor biztos, hogy utazunk. Itt van. Ha. Húha. Hát jó, akkor itt lesz egy kis futkározás. De jó, még mindig ez a pajzs kicsit ilyen élő halott, nem? UD tank. Fogadj, Pufi. Arra kell menni. 850, azért messze van. De nem, városon belül nem kell, ez már gyorsabban sprintelek. Szerintem ki kell másznom, úgyhogy majd kint tanít. De azért aranyos vagy, hogy jössz. Szegény ló. Jó, de hátat fordítok akkor. Itt van. Öcsém. Na, spuri van. Oké, megtalálni és megkapni az üzenetet, a küldött elhozza az üzenetet. Oké. The emissary is somewhere here. Perhaps I can find the letter without bloodshed. The bard said paladins trained at this fortress. This will not be an easy fight. Szerintem én itt egyébként nem is voltam még. De miért van itt rénszarvas?
Rénszarvas agancs. Na, ilyenem viszont eddig még nem volt. Na, mindegy. Azt amúgy is le kell adni a vadásznak egy csomót. És itt képezték ki a paladinokat? Hát, nagyon nagy baj. És itt még fixen nem voltam. Na jó, hát akkor lássuk. De gyűjtögetni nem fogok, majd ezt csak videón kívül szoktam, úgyhogy... Várj, így nem támadnak meg, nem? Egy szart nem. Nem áll. Hát ez jó lesz így. Na jó. Nem akar... Miért nem tudom ezt? Miért nem tudtam beverényelni? Vagy a másik már látott? Az hülyeség. Na jó. Akkor arra kell mennem. If I could steal the letter without killing the emissary, it would keep me out of trouble. Nehogy meg! Csönges nekem azt a rohadt harangot. Hol van? Oké, ettől megszólal. Valami mindig sokan vannak. Ott van egy rész. Az kell. Mindenek nyugat szászok királya, bla bla bla, nevezem ki centrálni. Tormányába, oké. Tedburtot nevezzük ki. Rendben. Oké, akkor ez megvan, válaszolva, akkor el kell vinnem most ugye. Jó, akkor elvileg, hogyha nem lesz itt valami parádé, akkor most leadom a papnak, vagy mi az, a küldetés. Ide. Miért? Jó, mindegy. Hát szerintem amúgy lehet, hogy érdemes. Most itt átlovagolok, ez csak. Már nem múlik semmi. Szóval leadom a papírt, meg fogja tudni, hogy ki lesz az új király, vagy tartományvezető, kinek hogy tetszik. És akkor elvileg elárulja, hogy hol van az a szerencsecsomag, gácsó, akit kicsinálunk és visszaszerezzük a brattyót. Akinek viszont lenyúltuk már a nőjét 2 résszel ezelőtt, amikor csináltam a random küldetéseket, úgyhogy szuper. Mondjuk a csávó az amikor erre voltak, abban a részben már totál kattos volt. Ugye 3 videóval ezelőtt volt, azt hiszem. Majd kicsit be volt kattanva, hogy ő már többre hivatott, meg egész Anglia királya lesz, meg minden szar. Hát meg kiderül, hogy mennyire kattos még mindig most, hogy erre volták, lehet, hogy kicsit ki fogja józanítani. De nem biztos. Majd kiderül. Hopp. Oké, ez érdekes. Mi ez? Na várjál, és az ott ki? Ja, azt tudtam bérelni. Oké, úgy. Gyors utazás is feloldódott, jó. Kent's new alderman will be Thane Tedmond. Tedmond? Ó, az úr próbára tesz engem. He is made mouse by you Danes. Barely leaves his fortress at Roosester.
How might I gain his influence if he will not speak to me? Or to anyone? It is a puzzle. Ez egy rejtély. To inspire loyalty, Ahhoz, hogy Tedman hűséget must owe you ébressz something. szántatnak tartoznak kell valamivel, mint például Go on. A fortress az stormed. eredet megrahamozta, egy ember If you elrabolta, ha beat back his enemy, visszavert az saved him from ellenséget, sure death, megmentette biztos his gratitude haláltól. would. Swell. Ez nem ismer It would határ. know no Az bounds. eredet nehezebb lesz feltörni, But mint that egy fortress would be opácot harder to pry térdé. open than a nun's knees. Perhaps. Talán nem. Perhaps not. Mit tudsz, te kis huncut, basim? Elrabolhatnánk egy hozzá közel álló személy. Are you hiding something, Bathen? There is a lumber mill nearby, correct? Beamisfield. Alfred invests much in fortifying Wessex and uses our forests to do so. Akkor a malmot szét fogjuk bormolni. Tedmund is there. Impossible. How do you know? I heard rumors that Tedmund had been lured out of self-exile to manage work on the fortifications of Canterbury. Taking him from a lumberyard is less dangerous than assaulting a fortress. But your rescue attempt will not have the same flair. Is it worth it? It may still work. Yes. Yes. Hát tudtam, hogy nem fogja csak úgy elmondani, hogy hol van a nő, még előtte lesz valami, mindig van. Okay. When I have Tedmund's fealty, you shall have Fulke. Now go. I will rustle up a small rescue party. Vaj. Jó, akkor fasza. If he says my boots are dirty or my hair needs cutting, Kövessebb basimat, hol van? split him up. You're full of swamp gas. Do what you all like to do. Na, erre kíváncsi leszek most, akkor jó, elraboljuk. És akkor ugye az ő csapata majd megmenti. I'm wary of this abbot Bathen. He is self-serving and evasive. Can he really deliver Fulke? The abbot is a friend of Fulke's. That is clear. So long as he doesn't suspect our motive, we may have a chance. Indeed. This brings to mind a story. Perhaps you've heard of Skorpió és a béka, it. na The ez jó scorpion történet and the az. frog. A children's story? Egy gyerekmese? A cautionary Figyelm, tale. azt mondta, a történet, a skorpió át akar kelni a folyón, de nem tud úszni, ezért a béka segítségét kéri. A béka beleegyezik, hogy a hátán vigye, és ígéretet kap, hogy a skorpió nem fogja megcsípni. Let me guess. Hadd találjon ki, a skorpió lemond a természeti hibáztatva, és mindketten megfulladnak. A skorpió át kell a folyón, és megcsíp egy ártatlan embert, aki megöli, mit mond nekünk ez a mese. That your stories are Történetei elhomályosulnak, és jelentésük róla megmutatja, hogy minden történetnek 1000 lehetséges kimenetele van, amelyek közül sok If meglepő. the abbot does not deliver Fulke, he will die at my hand. And we will continue our search. a sobering approach. Józanító megközelítés. Hát mondjuk ez az volt. Ha nem mondja meg, hogy hol van, akkor meghal és keresünk tovább. Hát, végül is Beamisfield is just ahead. éppen Lead. előttünk van. I Vezess will és follow. én követlek. Jó. Találd meg és rabold el Tedmundot. Hát akkor gondolom nem ölhetem meg. 200 méterre? Még jó messze van. De várj, itt attól még ugyanúgy lesznek őrök. Ha csak nem kerüljük ki ezt, és valahol ott fent lesz. Hát biztos nem fog menni. Erre el vagyok bújva, akkor nem veszek észre, nem? Itt viszont már voltam, ez ismerős. Aha, ja, ez ki van. Ezt kipuszoltam már. Jó régen. Hol van a basim? Azt mondta, én utánam. Jó, mindegy. Oké, vala itt van a csávó. Ez ki? Akkor ott lesz vajon benn? Jaj. És kit kell elrabolni, tetyám? Hol van a csávó? I hope this chase will catch us a plump hen. Once the abbot has Tedmund's gratitude, he will deliver Fulke. It will cost us nothing more than this. If that leaden wit keeps his word.
Ah, you prefer to work in the shadows? Várjál, azt írja, hogy arra van. Nem? Arra. Most akarok arra nézni. Jó, arra van, amerre nézek. Ó, a picsába. Jaj, ne! Hát, hogy a házban van. Az az ott. Oké. Ekkora változat. I could throw a stone and hit a dozen men who do a better job than this. We have a quarter to fill. We must keep the Danes from Kent. Jó, és akkor most ő valahova el fog menni, vagy valami, vagy csak ott fog állni, és mindenkit ki fogok nyírni. Danes! No! No! Protect me! Mit kezdett csinálni? Nem tudok semmit csinálni vele. Mindegy. Szelektálunk. Wow! Bazzeg. Na jó. De nem jön rá ki elbetű, hogy megkötözzem. Talán, hogyha ezeket arrébb rakom egy kicsit. Nem jelzik ki. Megkötözzem. Nem is tudom megütni. Na most már lehet. Stop caterwauling and you'll live. Live? Oh, Saints protects me! Silence will save you, Chapman. Silence, not your saints. Hogy maradhatott az ég? Flee, my friend. We have the man we came for. Does this venture not set your blood ablaze? De baszol! You don't prefer working in the shadows? And so we have. To steal a man, take him with swiftness, and escape without anyone on our heels. We hide in plain sight. Such is our... Miért csinál ez a hülye lót? Gyere már ide, hát ne legyél már ilyen kretén. Inkább egyszerűen viselkedett beszélni azok kirelőket sorokat, akik nem így tesznek gyakran. Yet as a leader yourself, you cannot deny that subtlety and intrigue are a The hutching work. No, in true circumstances of Sigurd's absence. Hmm. You see my point? A leader must know when to speak and when to stay silent. For silence is not always a lie. It can feel like one. You truly embrace the concept of hiding in plain sight, eh? To its very fullest. As I do in everything. Oké. A földön van. So. Halt, Danes! In the name of Alfred, King of Wessex, I demand you release his royal subject into my care. Come no closer, Christian, else your man dies by my blade. Please, I'm not the man you want. Keep your eye on this one. He'll be worth a hefty bounty. Any false moves and I will snip your heels. We have your man. Now let's finish this shadow play and be gone. Are you sure that's Tedmund? He's dressed as a lord, but
That man is shorter and fatter than I recall. Ajjaj. I'm not Tedmund. I'm not. I swear upon the Holy Rood, I am not Thane Tedmund. What in heaven's name is happening here? Who are you? Speak quickly, or I will slit your throat and leave you for the crows. Shergar. I'm called Shergar. Lord Tedmund pays me a measly coin to serve as his double. Ó, te kutya. Még Brother egy csavar. Shergar, you are far from Augustine's priory. I left the cloisters many moons ago, Your Holiness. The monastic life was not my calling. Csak egy út van. Gloucester is our only path forward, whether by stealth or force. Shergar, has the fortress any weaknesses? Any breaches or water wells we might use? I couldn't say. I've only been there once. But Tedmund has holed himself in its keep, and that's all but impregnable. You're of no use to us then. Perhaps I should just kill you here and now. No, wait. Let me think. Danes. To storm the walls, you need Danes. There's a raiding camp west of here I was told to be wary of. Acting as Tedmund, I ordered a band of soldiers to capture them. If you hurry, you may be able to stop this. If another band of Danes wants to join our assault, we'll have the distraction we need to get inside Gloucester. If the Saxons don't slaughter them first. I am still Tedmund to the men in the field. I could speak with their captain, send his men away. It's a fearless plan. The Nordnir knit winding paths that cannot be unknotted. It seems Gloucester was always in our path. Abbot, stay alert. We'll send word when we're ready to capture Tedmund. And this fool? He knows much of our plan. Do what you want with him. I won't risk our plan on the shambling of this fool. Come, Brother Shergar. And perhaps today would be the time to consider a vow of silence? An army of Danes is all we need to take the fortress. Let us hope. It is best to snare a wasp with honey. Have you ever considered more subtlety? I leave manipulation to you, Basim. You appear to see it as an art. It is both art and science to bend a man to your will, and harder still to convince them that they are firmly in control. Shergar was quick to betray his lord. Do you not think he would sell us out as swiftly? Perhaps. Perhaps not. I do not presume to know a man's heart in so brief a meeting. His prattle was sad and ugly, like a weeping babe. You have little patience for chittering squirrels. Bounce. And yet, I allow you to squeak in my ear, along all the roads and byways of Kent. Because you are wise, and you see the same qualities in me. That must be it. We are nearing the camp. Let us hope there are Danes enough to storm a fortress. Otherwise, this abbot's game is a long one. It must be played, if we are to reclaim Sigurd. Jó. Akkor oda kell szimplán menni. És meglátjuk, hogy mi lesz a következő. Erre nem számítottam, hogy... De mondjuk az elején elmondta, hogy be van zárkozva a csávó, szóval miért lenne itt egy fatelepen, szóval ez egy hülyeség, de mindegy. Hát ez van. We are too late. There is grace. Your sister rides your pistol Ah. Hát az nem jött be. I need to free them. Okay. We owe you our lives, friend. These Saxon whoresons would have killed us all. Yes, they would have. And now's your chance to hit back. March with us on Gloucester and drain it of riches. I would gladly, friend. But we few will not break those iron-thick walls. And we have no allies in Wessex. None who could be called upon to attack their countrymen. De van. Mercia will heed the call. Gidrich will provide our Viking a horde. We'll send a message to Oxenfordshire. The men of Mercia would gladly take a swipe at Wessex. What is your name, warrior? Runa Egilsdotter. We need ships, Runa. We have a small fleet moored upriver, but a naval chain blocks passage to Gloucester's walls. I will remove it, and your people will bring their ships.
Now, gather these fallen weapons and armor. Giedrich and the men of Oxenfordshire will need them to hide their Mercian origins. My warriors were denied Valhalla today. I cannot bear the idea of gifting their weapons to more Saxons. Their sacrifice was great. Their gift will be all the greater. They will know justice with our victory. It will calm their restless shades, I promise. Will your men bring the armor to the battle? And what is our plan? In the morning, you will go to Buckingham, remind Giedrich of his promise. When you have his bond, meet me on the shore near Rochester with the ships. Abbot Cunibert must be warned in advance. He'll need time to muster his rescue party. Runa, that is your task. I will tell you where to meet him before you leave. All seems in order. At first new light, I will leave. Good. That gives us time to drink. Ez az, így van idő inni. Ez igen. Ez egy viking meg... Ó, videó. You've traveled so far. Olyan messzire utaztál, hogy teljesítsd a kötelességedet, ez rejtészkedő élete. Mindig utána van. Hidden one. Always on the move? Mine is not the usual path. Hitvallás. The creed does travel. Egyetem. Our ideals are universal. We believe that. So there's nowhere you call home. No place I call home. No. Mid. For me, home is family. But I have no family. Oh. No one? Not even Hytham? Parents, brothers, all dead. I lost my parents when I was 9 winters alone. Without Sigurd, I would have... There is always one unbreakable bond. Yes. Children. They bewilder you. They can cause you so much worry. Fill you with joy. Even stop your heart. And if you're lucky, they replace you. Oh. I was not so lucky. Volt egy fiam. I had a son. Ezt nem tudtuk. I miss him terribly. Even now. I'm sorry. Basim. Basim. He was taken from me. By someone I trusted. Szegényke. A mentor. A man who I would trust with anything. A man you trust with anything can take everything. He took all I had. All I had. Oké, ezt is megtudtuk, hogy neki volt egy fia, de nem hiszem, hogy amúgy a sztoriban annyira fontos lenne. Nem lesz könnyű dió ideje felkészülni. Oké. Akkor ide kell jönnöm. Támadjátok meg, fogjátok el a bla bla bla. Jó. És mi legyen? Itt menjek át? Hát az sincs messze, mint hogyha... Ha csak ez nem ilyen... Ja, mert itt van az erőd. Aj, jó, akkor ide átmegyünk. Aztán az a biztos. Rochester will not be an easy nut to crack. Time to prepare. 5100 XP. Oh-oh! Arra kell menni. A 4 képességpontot kukáztam küldetéssel. Nem rossz. Jó. Meggondoltam magam, nem akarok ugrani. Mindjárt ott vagyok.
Na már. Nyúlláb, ez az. Azt kell nekem, nyúlláb. Jaj. Ide kell jönnöm. Hát itt vannak. Azt nagyon elnyomtam. Nem jó felé futsz. Ez szép volt. Jó az így. De kutya. Mi a... Na jó van, most már a tényleg. Megint van itt valaki. Tettél. Kiskutya! Na jó. Ki kell ütenem az erődet, meg kell törnöm ezt a láncot, hogy a hajóig átjöjjenek, az ajtó másik oldalról van. Megcsinálom ezt. Jól van. Mit jöttem be, nem? Aha, igen, azt kell eltávolítanom. És meg a láncot. Jó, hogy ez csak ilyen kijárat. Jó, mindegy. A Lazio. With the chain down, Gidrich and the ships can get through. Oké, akkor arra kell mennem. Szól volt eddig. Oké, csoportosíts át magad a szövetségeseiddel. Így jó. Nem mellé lövök amúgy. Az mi? Ja, hívsz. Van még valami állat. Van meg egy csomó kígyó.
menjünk. Ez sok állat itt. Leparkoltam a lovat rendesen. Eivor, we await your orders. You brought your weapons and armor. Aye, Raven Tamer. Good. Now we dig in and wait for our friends. Well met, old friend. When the chance arrived to lodge an axe in the sod of Wessex, you thought of me. Such an honor. Is everything else in place, Eivor? Are we ready to take Rusas now? Menjünk. Rally our army. We'll drag this mouse from his hole. Nagyon szép. Ez a ráhangolódás. Nyomjuk a bizniszt. Mondjuk azt nem tudom, hogy ő hogy lesz a szövetségesünk, hogyha látja, hogy a Holló klán megtámadja őket, meg amit reménykik, de mindegy. Ezt már rájuk bízom. Halló? Nem kell. Ott is van egy. Csávó az amúgy jött mikor? Oké, ez ki van lőve, jó. Na engedj, nyomjuk. Ez a faltörők most annyira gyász nekem. Kigyulladt a diló és húzzuk magunkat. Mi kell itt? Ezeket le ki kell lőni? Mi kell? Ja! Ott is van fel. Na go! Nekem be kéne mennem? Mi van itt? Itt is van ilyen szintén. Mit újtogattak ki baszat? Felvonó híd. Igen. Maradjál már.
Jó, hagyjuk ezt. Hogy tudnak ezek pont akkor ugrani, amikor lövök? Press forward! Vele, nagyon nehezen nyílik. Miért nem futottak? Oké, ez fura volt. Fasz. De mi kell nekem? Arra föl kéne jutni. Szakadjatok már le rólam. Persze. Végígjátszás, fasz. Valahogy ezekért se XP-t nem kapok semmit. Még ha elfogynának, amúgy ez király lenne, de még csak el sem fagynak, hanem folyamat újra teremnek. Na várj, hova kell menni? Azt hittem erre kell. Ez. Hol van az a kretén? Jajjaj, gyújtogatnak patkányok. Inkább megöllek, mint hogy ne csapom meg a... Te kaptad.
Hát ezt behúztuk amúgy. You dare to take this fortress, Dane? Alfred's army will smear your innards across the battlements. We're not here for stone and sand, Thane Tedmund. I shit on you! You and your toy gods! I will not bow to you like some puppet's lord! I would Inkább rather meghalnám. Szerintem öljük meg. How much will your king pay us to keep your sniveling head upon your neck? An army marches upon us from the south. A holy man from St. Hadrian's Priory, backed by a field. Ah, then, Abbot, Kinnebert, God be praised. If riches are all you care about, the church has it in abundance. If the terms are fair, you'll have your freedom. A chest or two of silver for a shit-stained sewer rat. Skapta. Stay quiet, or I'll not be able to stop my friend from slitting your throat. Ah! Watch yourself, heathen. You handle me too roughly. Vagy nekem kell ezzel a lóval meg? Még ez se... de... Jó. Basim! Mi lógott? Meg fogsz halni a megaláztatásokért, amiket rám zúdítottál, Dán! You're only a hefty ransom to me, nothing more. This is why you batter down my gates, kill my men for a purse of grubby coin? You have no honor. Nincs benned becsület. I'll return you to the Saxons. Na, megjött a papító. Dick meg is löki. Okés. Polgányok, engedjétek el ezt a jó embert, hogy szenvedjen vaskos betegséget. Okay. And what do you offer us in return? Your lives? We lost many good men storming this keep. It will not be in vain, Christ's slave. 20 chests of silver. Give them all they ask, Kinnebert. A hefty sum that will leave God's coffers hollow. I cannot give it up without some assurance. Tedmund, you extort me in return for my life? You were swiftly met, Abbot. Not long after these scallious worms took my fort. On the Lord's bidding, Tedmund, at prayer, a terrible vision befell me. A host of heathens, your life in danger. A coincidence I find rather... rather ominous, Abbot. Do you... God help you, man. Are you well? Yeah. I need air. Mi a szívrohama van? Mindjárt meghal. Ez szép volt. He's dead. The work of poison, no doubt. No. Rouse the man. He cannot be dead. He must not be dead. Poison. How does the man die of poison in our arms? Many great kings and paranoids have carried poison in times of war, as an alternative to capture and ransom. A catastrophe. Alfred will choose another and... By the saints! Alfred! How will I Jó, explain mindenkit öljünk meg. We followed this road to its end, Cunibert. You may not like where it led, but you owe us our half of the bargain. You shall have your paladin. I need a day. Return to my abbey tomorrow and you shall... Oh dear. These delays are grinding at my bones. We should abandon Cunibert. Find Fulke ourselves. Peace, Eivor. Speak with Giedrich and relieve him of his oath. I'll meet you at Cunebert's Abbey. Azért várat megtarthatnánk, csak mondom. Elég menő. Támadjad befele. Meg kell váltania. És akkor... Ja, ezzel kell beszélni? We fought like beasts, escaped from your hell today, Giedrich. Your oath to me is fulfilled. It was good to stand shoulder to shoulder with you against the pox dogs of Wessex. May our friendship endure. This tanglebriar of Christians and lords means nothing to me. I'm here for Sigurd. I understand. When you find him again, come see me. We'll feast and sing,
with mead and friendship to warm us. Agreed. Best not to draw attention here. Jó. Hopp, még 2 pont. Jó, és akkor most ide kell visszajönni. Oké, gyors utazás. Túl nagy a csend, hol vannak a testvérek vagy az apák emberei? Ajjaj. Biztos át leszek kurva. Valami módon biztos, hogy nem fogom csak úgy megkapni most Sigurdot. Szerintem. És szerintem szövetséges lesz itt. Brother, but I cannot shake off the needle itch of dread. Is something wrong? I followed the abbot here, kept him in my sight. But the monks, his servants, I have seen nothing of them. Dead? I do not think so. But there is no good here in this grave hush. And where is the abbot now? In his quarters. Come, and be on your guard. Ajaj, ebből baj lesz most itt Does this szerintem. have the stench of betrayal to you? Why would the godly shepherd ally with the heretic? Cunibert is a man who craves power and position. With Tetman dead, he must find it somewhere else. There is truth in that. Keep your eyes and blade sharp. Na, itt biztos lesz valami parádé. Nem hiszem, hogy csak úgy kiadja a nevet és aztán ennyi. Jó, hagyjuk, menjünk. Itt van a gácsó. Cunibert, your guests have arrived. Ez meghalott? Come. Supper's ready. Ez az. The dear abbot sent me a warm invitation, said my friends were eager to meet with me. It's early for supper, I know. But Cunibert's ale goes so well with roasted lamb and cinnamon blueberry peas. I couldn't resist. Where is my brother? Is he Nincs not here? Mon Dieu. I never told him. Kill her, and we'll never find Sigurd. És hogy csak megölnénk. Sit, Ava. Eat. And let me tell you the tale of a man who talks with gods. You mock me. I've killed for much less. Of course you have. Isn't that the way of this ugly world? We cull the sheep and thin the flock as we see fit, you and I. Most who walk the earth are little more than talking blood bladders, wasted flesh. De Sigurd nem. Sigurd is something else. Sigurd has been touched. He is deified. The gods, they speak through him. You lured him in with that lie. Your words are bile and blight. You should have listened, Ava. I tried to tell you. The gods are real and their power is within our grasp. Hoppy. You will never find him. Not till I have had my fill. To old friends. This really is delicious, Cunibert. Is it cloves I taste? Well, that concludes supper. Kill them, and bring their bodies to my sanctum in Canterbury. They will be upon us soon. Maybe there is another way out. Aj, persze, hogy van. Mindig van másik kiút. Hát ez nem jött be. Na és most?
Fulke let slip that her sanctum is at Canterbury. She did. And with no cause. I'd approach the place with caution. It may be a lie. It may be, but it's the only lead we have. I hope all this innocent sacrifice is worth the trouble. It's Sigurd, my brother. Of course it is. Then come, let us dive into the maw of death. I was never keen on seeing my winter years. Ez az. Főköröm információkért. Hát, talán itt lesz. Gyorsítozás nem érhet. Takarodj már, nem akarok oda lelovagolni, te pusztulat. We will find Sigurd. It's not just him. I want Fulke to suffer. Én nem fogok elagolni, Dilo. Nem akarsz felülni? Mit szólsz, nem? Jaj, Isten, de nem már 1400 métert takarodj már. Itt nem tudok amúgy. Most már lehet utazni esetleg? Nem. De kurva messze van! De... Miért kell futni? Most hol van ez a csöves? Hallod? Direkt? De... Ja, faszom már. Most hova tűnt a csávó? Ott van. This land of summer mists and forests, dreaming darkly. Nem is arra I megy see balra. secrets. I want to know England, all of it. And yet it rounds on us at every turn, snarling like a cornered dog. I begin to despair of ever settling here. Perhaps the stars write your path, and you will never have a home here. You miss the land of your birth. I have long been away, but it is fiercely beautiful beneath the vanity, arrogance, and pettiness of men. I should like to see it. You could if you wish. My father was an architect. Na jó, menjünk. Mert ugye 1300 méterre kell. Ó, Isten, már 1600. Ez mi volt? Hol van? Még lő is. Apám építész volt, a csodák építője, szamarai nagy meccset az ő mesterműve. Másik emberek jobban játszotta a kalifátus játékát, learatta a babírokat, száműzték, és szegénységben halt meg. Your faith sours. What of loyalty? Shared stories round the heart. Warm nights, parties, and the tender love of another. There are some who are worthy. A scant few that tower above the sullied mass. Men and women of vision and valor. Sigurd is one such man. He is. Fulke isn't wrong on that score. I fear for him, Basim. I cannot rest until he's safe. Nor will I, my friend. Lehet, hogy ebből 3400 méterből Basszimról fogunk pár dolgokat tanulni. What books they still have, they keep locked away in their churches, hidden from the eyes of common folk. Thralls and Gerald cannot read. What would be the point? They could learn. The church could teach them. So much of human history would be open to them. Aristotle, Pythagoras, Euclid, ancient knowledge lost to all but a few hard-headed men of the cloth. You have studied these works yourself? In my youth, I was consumed with a passion for understanding. I spent many hours a day in the House of Wisdom in Baghdad. A great library full of the greatest learning of mankind. For a boy seeking answers, it holds many riches. One day, I was sitting cross-legged, devouring a study by the great astronomer Al-Khwarizmi.
With the swiftness belying his years, the papers were plucked from my grasp by the great man himself. His presence stole my voice. He was kind and open-hearted. He showed me such scientific wonders. What did you learn then? Rohadnátok meg, tényleg. Te hol voltál eddig? Bokorban? Ti is hiányoztatok még innen. Jaj, nem kell videó. Haladjunk. Na, ezt is megbántam, hogy elkezdtem őket lövöldözni. Naptárak számítanak nap, hold és az 5 bolygó elhelyezkedéséről. Csicska. I found wisdom, and I have been searching for more ever since. There is great vastness outside. Oh, God! Arra kell mennem. Úristen, nem akar meghalni. Jó, blokkol, mint az állat. Menjünk. Már megtanulta a csillagászatot, meg Arisztotelészt, meg mindent is. 5 bolygót, naptára. Az apja meg építész volt. Easy. Ne. Searching for more. There is great vastness. Az 50 XP-t ad, ez jó. Na végre. Ez a hely hemságszerűen nem feltétlenül jól őrzik, majd óvatosan bűnösság legyen. Utunkon. Oké, akkor most megértünk, és ide kell majd behatolnunk, jó? Gondolom majd így suttyomba, de amúgy szerintem simán végig darálhatnám az egészet, mert... This is a trap. Why would Fulke give us her sanctum? She baits us. Cocksure and arrogant, but she cannot see failure in her path. Her fearful wit will save others. Nem mászott föl, inkább itt lent jön mellettem, vagy hol van? Mindegy. Ott van lent. Jaj, de nem. Azért. You chastise me like a child, peasant. Nem látok embereket sem úgy. Nothing is served with your brutal Ott van valaki. You have much to do in this life. I know it. More riddles, sly tongue. No riddles. I sense a greatness within you. This courthouse with your blood. To arms, peasant! So we are to blunder in like an ox? Húha. Hát ott lesz Benguli, ahogy nézem. Jó, hát olyan sokan nincsenek amúgy. Viszont elfogyott a nyilvessző. De hova kell mennem? Hú, itt van valami láda, akkor bejöjjünk. Az a biztos. This must be the way to Fulke's sanctum. Then let us go. Ezt nem lehet? Nem, az csak egy sír. Oh. És nincs semmi, mi? Na jó, menjünk.
szentély kulcsa. Fulke! I'm here! Face me! Ne üvöltöz! You will play into our hands. The plans to the great fortress in Wessex. Is there something here we can use to breach it? The Gospel of Mary Magdalene. Fülke naprójára rávette maga a furcsa nyelvre, amelyet Lajos császár bla bla bla. Újra és újra megnézem birtokomban lévő zárókövet. Szerencsés fel... Mi volt az? Vissza? De mi nincs egerem? Basszus, nem már. Még egyszer letekel. Lévő táj valahogy értékel. Hallottam történeteket, nevű újra születésről. Nem, mindent megteszek, amit csak tudok, hogy feltárjam ennek az embernek legalábbis. Ha szerencsém van, az ősök nyelve is megnyílik előttem. Részletek az ősök rendjéről, Fülke magas rangú közöttük, de nem a fejük. Ez már kiderült. Ez már megvan a pozíció. Itt a kő. Elrakjuk, nem? Furcsa írás, Saga Stone, felirat szigorú felolvasása szerint... Ebből nem tudtunk meg semmit. Mit jelentenek ezek a szók, amelyek a manokról és démonokról szólnak? Oké, nincs más. Mi jelent? Menjünk tovább. Lilo nem jön. Ajaj. Mondjuk nem hiába jöttünk ide, attól függetlenül, mert itt voltak infók, hogy hova tartozik, amit már amúgy is tudtunk. Ott volt a kő is, amit Sigurd lefordított, vagy blablabla. Hoppá, ez egy kínzószék. Ajjaj. De nem véres. Igen, hát az lehet, hogy az. Jaj, ne! Ott egy kéz. Ott van Odin. What is it? Tell me that you found something. Anything we can use. I may have. A fortress in Sussex. The Order trained soldiers there. We must be sure. Sigurd is running out of time. Ajjaj. Remélem oda már nem kell lóval mennem. Anything else? Documents of interest to the hidden ones. Hythen will surely want to look. But for Sigurd, Porchester is our only lead. If he is in Porchester Castle, we'll need a massive army to crack its Nem kell walls. seregeizni I have meg sem. many friends in England now. If I call on them, they will come. They will. Jó, akkor hívjuk megint a kis... Basim. She severed his arm clean off. Can a man survive such a loss? Persze, hogy túlélhet. Physically he can. Mentally, it's hard to say. So much stress can drive a man to despair. If you suggest he might take his own life as Tepman did, banish that idea. I must tell my people at the settlement that their Jarl remains a captive. They will not take it well. We will not fail again, Eivor. I'll scout ahead and send word to the settlement when I know more of Porchester. Be ready. Oké, az ősök eszköze. Hát jó, akkor itt összegyűjtöttük a papírosokat. Úgyhogy most meg kell menteni azt a csorot. És már levágták a kezét is, de az sem biztos, hogy ez az ő keze volt, szóval... Nem tudom, hogy mi alapján ismerte föl. Majd úgyis kiderül, amikor megmentjük. Te mocskos állat! Levágta, ezeket miért nem ölhetem meg? Hát itt vágták le a tesóm kezét. Na jó. Akkor... Ja most... Apát meghalt, Fülke pedig együtt elmenekült, mert már van jelentés, akkor... Ja, hogy ennyi volt. És akkor most csak szimplán leadjuk jelentést a Geljónak, hogy levágták a pali a kezét, oké. De már én járok vele, szóltak, mindegy.
Furcsa dolgok ezek. Hát akkor lehet, hogy ennyi volt. Lehet, hogy ez nem is ilyen szövetségeses küldetés volt, csak szimplán megtaláltuk a csávót. Mondjuk azt nem értem, hogy miért a térképen kellett akkor felvenni, mert akkor csak itt szimplán megkaphattam volna küldetésbe is. És nem kellett volna ehhez külön ilyen térképes, szövetséges felvétel, de nekem végül is mindegy. Hol van? Hol van Sigurd? Na most ez is elkezd... He's alive. Not with you. Where is he? Dag, not now. I need to speak with Randvi. You never found him, did you? Tell us, Eivor. We deserve the truth. I need to speak with Randvi. Step aside, now. You never found him because you didn't look. I see you, Eivor. I know what you are. Mi vagyok? Eivor, you come alone. I fear what that means for Sigurd. Semmit nem jelent. I could not find him. That mad woman Folke, she slipped away. Took him to Sussex. We need an army. Call on our alliances. Remind them of their oath to me. We must act before... Before what, Eivor? Miért meghalt a hülye? She tortured him, Randvi. Did unspeakable things. Severed his arm and left it as a gift. I fear she means to kill him. Slowly. Gods. Gods. Oh. Akkor lehet, hogy nincs is vége a questnek, csak kiadtuk a parancsot, hogy jöjjön mindenki. Zálog teljesítve. És most miért lett, hogy lett a cent a szövetséges? Nem értem. Oké, egy készülődő vihar, akkor mondom nincs vége a questnek, ahogy nézem. És pihennem kell, és akkor utána lesz még egy nagy csata. Jaj, szegény, most biztos valami csúnyát fog álmodni. Ahol Sigurd könyörög neki. Vagy nem. Vagy Dag megpróbálja levágni a fejem. A kis kutyafarkasom is. Eivor! Eivor! A Dag már üvöltözik. Ott a könyv is. Mármint, hogyha még államban lennék, ha? Lehet, hogy nem. Éjjel van. Mit akar ez? Jaj, kihív egy párbajra. Stop there, Wolf-Kissed. This ends now. Mi a fasz van? Dag, turn around and walk away. Your habits are not my own, Eivor. I do not flee responsibility for the sake of my glory. I stand firm with my people. For many months, I have stood at your side, keeping faith in Sigurd's judgment, because I believed in him and his vision. Do Már csak ez a as kretén Eivor hiányzott. commands, he told me, and I have. Against my better judgment, I did as you have asked me. And where has that left us? Without a Jarl, without a purpose? Watching you chase glory around this land like a spooked hare! A rabbit. You could have come to me in confidence, Dag, but that offer is gone. I have no need of it. My mind is fixed. Hear me all! I challenge Eivor for the leadership of this clan until Sigurd is safe home. Walk away, Dag. No! We fight to the death! Oké. I accept. We settle this now. Lehet, hogy gyorsan pofázik többet remélhetőleg. Very well. Let the circle be made. I'll burn you like a suckling. Dag nem hiszem, hogy nagyon erős lenne. Nem.
Basszus nem, nincs izém. Is that the best you can do? I do not want to do this. Walk away. Üvöltés. Hát az baj, hogy nincs bajod, haver. Walk a fool's path. Bolondok útján jársz, Dagi. This does not need to happen. Jával a végség, legyen bátorságod. Júj. Ajándékfelszínek, ne nézd a nyelét, haver. Nem száműzzük, megöljük már, állj már, nem kutya néha ez az Eivor amúgy. Jaj. Hát tudni, hogy a vége az lesz majd egy nagy kibékülés, meg ilyenek. Vége. Forced my hand. Yes, and the cost of disrespect is death. You said it yourself. All he demanded, you gave him. That should be enough. I have no need for one so fragile in my hall of heroes. He fought for what he believed in. Does that not count for something? Does it? You killed him all the same. What is the true cost of disrespect? The choice lies with you. Most el kell döntenem, hogy bejuthatom a Valhallába, vagy nem. Az a baj, hogy itt van az egész klán, szóval hiába mondjuk nem akarom, akkor is oda kell neki adni. Ő megkapja, tessék. Take this. Fly to Odin's Hall. Whatever you sought in this life, you'll find it in the next. Go to your homes. I will lay him to rest. Go to your homes! Dag accused me of betrayal. He accused me of breaking my oath. And this is the answer I gave him. Now you will hear the truth unbanished. None more than me wishes for Sigurd's safe return. You know this. You know this. All of you. And I will burn the fields and dredge the rivers of Wessex to find him. That is my oath. That is my oath. Sigurd. You will not be without your Jarl, as I promise. Ez is meghalt ebbe a részbe. Ez igen. Csoró. Ez egy kicsit sajnálom. Hibát nem sajnáltam, az valami volt. Ja. Menj el! Akkor lehet, hogy a csata az külön lesz majd. Oké. Új felett a rendelkezés szövetséget kössön. Na. Több küldetés elfogadva. Akkor nem szövetségeskedünk. Hanem megnézzük. Küldetések. Ez már volt. Idegen földön. Újra felfogad, az már volt.
ugye, Eivor folytatja az edzést. Ez is volt. Akkor mi az, hogy több küldetés felvéve? Egy darab küldetés nincs itt, te hülye. Nem beszélek veled, nem kedvellek, te hülye. Egy új otthon, oké, rend. Volt viking, oké. Asgard, Codex, meg a hülye öreg asszony. Idegen földön beszél. Igen, ez az írországi. Akkor nincs is új küldetés, most ez miért nekem? És miért? Ja, nem is írja ki, oké. Jó, akkor beszéljünk a Gágyóval. Mert amúgy... új embert ismertem ki, ja? Ez hogy volt? Ez nem kell. Itt van valami küldetéses szumó, ami esett. Megnézzük, igen. Bosszú. Fájdalommal közölne veled, hogy belkedett, bár bátor katona volt, de Dán portyázó Dánok megölték. Állj, bosszú. Ez nem az. Bátyámat. Nem az, hogy hurdat, nem? Itt van a quest. Nyugati szám, királya, blablabla, nevezem ki, centralizál. Ez volt. Igen, hát ez kuka, ezek miért nem tűnnek el amúgy? Már nincs rá szükség. Mindegy, beszéljünk akkor a csajjal. És akkor megnézzük, hogy akkor most lehet, hogy a Sigurd így megint egy kicsit skippes lesz, mert hogy ugye a csávó az a nyomába ered, hogy megtalálja. Úgyhogy majd biztos valamikor meg fogja találni. És akkor ugyanígy mehetek. Eivor, how do you feel, Eivor? Hogy érzed magad? Inkább nem szeretnék erről beszélni. Értem. Ja, de még mindig vele járok. Mindegy. Lássuk akkor a szövetségi térképet, hogy mi jön. What of Essex? We received a summons from the Elderman and his lady of Colchester, requesting you specifically for a matter of great secrecy. Foreboding. And who is this Elderman? One of King Alfred's lackeys? According to my scouts, he is a man who cares more for his own indulgences than the safety of his people. Approach with care. Ezt szerintem igen. Oké, ez volt az, amit szerintem most kaptunk. 160, ez is 160. 190, azt is elnyomom. Nemrég érkezett, nevű meglehetősen hasonló, aki beszélni szeretne önnel. Legyen egy nagyon fontos kérdés, hol van most? Lentek a dokoknál, hát hozzá is halakat ijesztegetve, a fon nagy buzgalommal vár rád. Jó, ez a kettő volt, ezek 160-asok, értem. Ez is 160, viszont ennél szintet, vagy hát, ja, szintet ad, vagy XP-t ad a falunak, ami azért jobb lenne, ez pénzt ad. Ez meg, ezzel is tudom mondjuk fejleszteni. Ez meg pénz, de ezek, ez 190-es, ezek 160-asak mindegyik. És ez mennyi volt? Ez is 160 volt. Viszont a csajnak a küldetése az ide szól, és ez az írországi. Ez lesz az, amit most egyszer le fogok tudni szerintem. If she's willing to risk her life beside me and make the long journey, I will take her at her word. Nessa is her name. Meet her at the docks when you are ready to leave. Hát most más küldetés nincsen, csak ilyen Asgard sztorik, azok meg ugye nem játszanak. Úgyhogy most vagy átmegyek Írországba, és ezt a kis cafatot itt letudom, és utána marad ez a kettő, mert ezek 160-asok. Vagy először letudom itt ezeket, és utána megyek át, és utána ugyanúgy van, szóval mindegy, legyen Írország, mert amúgy is kíváncsi vagyok rá. Az Írország volt, nem?
And end the life of Gorum Kyotosun where the Valkyries cannot find him. It is a long voyage, Eivor. Be careful. Ez egy hosszú utazás. Rendben. Na jó, itt még jött valami üzenet, azt elolvasom, és... Looks like I have a new letter. Kb. Ennyi. Püspök levele. Na, jött valami, de ez ma meghalt. Rendeződtek a dolgok, amit tudom elhinni, ezt a sok háborús bánat, amin keresztül mentünk, ha újra a megyében találja magát, kérem lát, ez meghalt. Mindegy, akkor van egy másik. Nem tudom már ezeket a neveket, hogy ki melyik volt. Az öreg nem akarta, hogy hivatalos ceremóniát tegyék őt rá, de meggyőztem, hogy ez a megye javát szolgálja, a király fog eldökölni. Ha el tudsz jönni, biztos vagyok benne, hogy nagyon hálás lenne. Jó, nem tudok. Az mi adott? Az mi? Státusz falu. Most már egy igazi falu, milyen gyorsan szágult az idő, és milyen gyorsan fejlődnek a dolgok. Jelenlegi farmjainkon és házainkon most már építettünk néhány további bővítést, íme egy gyorsban. Az utolsó szarvasok bővítése. Gabona farm, Flow farm. Majdnem áttörtük határainkat, csak itt tovább. Jó. Rendben, hát akkor megpróbáltuk ebbe a részbe Sigurdot visszakukázni. Nem sikerült, Dag ezért meghisztizett és megöltük. Úgyhogy a következő részben Írországból vesszük az irányt, és utána folytatjuk tovább a szövetségkeresést. Vagy hát nem keressük, hanem ezeken a részeken össze fogjuk szedni az új szövetségeseket. Úgyhogy a következő videóban találkozunk, addig is. Sziasztok!